Sziasztok! Megyer Henrik nyílvesszőkészítő vagyok, üdvözöllek titeket a 2025-ös évet záró szilveszteri videómban. Ezzel zárnám az évet. Egész jó sikerült így évvégére, összehoztam életem legautentikusabb oszmán nyílvesszőit, mindjárt bemutatom őket. Amelyik íjhoz készült, az a mögöttem látható rövid török hibridi. Teljesen variáltam, lecseréltem az íjaimat, úgyhogy bemutatom az új íjaimat. Ez egy rövid török hibrid biokompoziti, ez meg egy tatár hibrid biokompoziti, és alul végül egy üveglaminált, egy rövid mongol jellegű. Ezek az oszmán nyílvesszőim, életem legextrább, legautentikusabb nyílvesszői. Nagyon sok munkaórát igényeltek, inkább úgy mondanám, hogy rettentően sokat. Sokkal többszörös idő elkészíteni egy ilyen adag nyílvesszőt, mint egy hagyományos, modern nyílvesszőt. Ugyanis tehát egyrészt egy múzeumban fellelhető és fotókkal dokumentált oszmán nyílvessző garnitúrát másoltam megjelenésre. A színek már meg voltak kovva, és igyekeztem őket leutánozni, hogy hogyan nézhettek ki, és azt hiszem nagyjából egész jól sikerült a replikám. Remélem, hogy jó vonalon járok, hogy is nézett ki. Minden esetre nekem nagyon tetszik. Ami a különlegessége ezeknek, mert csináltam már oszmán vesszőket, ami a különlegessége az, hogy ezek a vesszők modern kemikáliákat nem tartalmaznak. Maga a festés is természetes hordozóanyagba kevert pigmentekből áll, olyan földpigmentekből, amelyek az oszmán korban is rendelkezésre álltak. Földpigmentek, amik ugye elérhetőek voltak. A nyílajag az jellemző ezekre a vesszőkre, egészen a modern korig ilyesmi volt a nyílajag, hogy vékonyodott ugye a vessző, mert régen se szerették a nehéz vesszőket, mind a két véke vékonyodik ezeknek is, és a végén egy kiszélesedő, úgynevezett hagyma alakú nyílajag található. Erre azért volt szükség, mert hogyha ezt az elvékonyodást így folytatnák, például ennek a vesszőnek itt ezen a nyakrészen az átmérője mindössze 6 mm, még egy modern, tradicionális idegének is, hogyha egy megfelelő méretű bevágást ide bevágnék, az azt jelenteni, hogy túl vékony maradna itt a falvastagság, és könnyen eltörhetnénk a nyílajaknak ezt a részét. Ezért készítették régen is úgy, mert főleg a régi természetes anyagú idegeknél ez még inkább jellemző volt, sokkal vastagabbak voltak az idegek, ezért egy ilyen kiszélesedő nyílajagot hagytak. Ezt kézi munkával lehet így kidolgozni, úgyhogy ezeknek a vesszőknek az elkészítése nagyon sok munkaóra. Nyilván az összesnek ugyanolyan 10 mm pontosan ugyanakkorának kell lennie, úgyhogy ez nagyon sok odafigyelést és türelmet és kézügyességet igényel. Szóval inazással van készítve, inazással van megerősítve, és a festés ugye teljesen autentikus anyagösszetételű. A nyílhegy az tüskés, tehát van egy furata fában, és a vessző hegye tulajdonképpen itt elvékonyodik, és egy tüske rögzül a fában. Nagyon jó nyílvesszők készíthetőek így, biztos így abból gondolom, hogy ezek a régi nyílvesszők is nagyon jók lettek. Természetesen súlyra vannak válogatva, 1 grammon belül van ez a vesszőgarnitúra, és az összes gyönyörű szépen egyenes, úgyhogy teljesen jól használhatóak ezek a vesszők. Ilyen is a másik különlegesség, ahogy aki még nem ismerné, tehát hogy az oszmán, a török, a tatár, stb. Nyílvesszők, azok úgynevezett török tollazással készültek, tehát látható, hogy úgymond nincsen vezértoll, és a vesszőben a nyílajag bevágására párhuzamosan áll így egy toll. Tehát tulajdonképpen 90 fokkal el van forgatva ahhoz képest, mint ahogy a legtöbbek által használt nyílvesszők tollazata, ahogy áll. És ugye nagyon közel van a bevágáshoz
a tollazat, ez volt az oszmán nyílvesszőkre jellemző tulajdonság még, és egyébként egy kis gyakorlás után nagyon jól lehet lőni az ilyen tollazatú vesszőkkel is. Amikhez készült ez a vesszőgarnitúra, az ez a kis töröki, ez egy Grozer biokompozit rövid töröki, nagyon rövid az egész, 104 cm mindössze az ideghossza, és felajzva az íjhossza, azt hiszem, hogy ilyen 107 cm körül van. Laminált íjakhoz képest már így felajzatlanul is látszik, hogy eléggé C-formája van az íjnak. Tehát látszik, hogy tulajdonképpen még így is egy picit, nem olyan nagyon C-s, de egy picit ebbe az irányba megy inkább az íj karja, még a modern anyagú laminált íjaknál inkább ebbe az irányba szokott közelíteni az íj karja, hogy bírja el azt a nagy mértékű hajlást. Ez egy biokompoziti, nem egy igazi szarúi. Most, hogy milyen anyagból van úgymond ez az inazás, most tényleg inazás-e, vagy valami más állati összetevő, hogy most a szaru, az most szaru-e, vagy milyen szaru, biztos, hogy nem teljesen eredeti állapotú szaru, hogy most mennyire szaru, engem nem is érdekel, mert nagyon jól működik ez az íj, és fel is rajzom. És a modern laminált ígyakkal ez a formavilág és ez az érzet, ez egyszerűen nem adható így vissza. Nagyon fontos a felajzásnál, hogy az íj vége, a meresszar ne érje el a földet, a talajt, és hogy a markolat közepe feküdjön a combon. Ez azért fontos, hogy mind a két íjkart hasonlóan ugyanúgy terheljük. Főleg ez igaz a szarus íjakra és az ilyen hibrid íjakra. Szarus íjaknál és hibrid íjaknál is érdemes ránézni az íjra, hogy a két fele szimmetrikus-e, vagy ha nem, akkor ilyen kis mozdulatokkal lehet korrigálni, bár ez jól áll, mert jó az íj és jól rajzottam fel, de ha mondjuk így állna, tehát mondjuk ha így állna, látszik, hogy így ferde, akkor az ellenkező irányba kell így megnyomni az íjat. Tehát ha mondjuk így áll, akkor így ebbe az irányba ellentétesen ugyanannyit mozdítunk, és úgy ki lehet egyengetni, mindig bele kell nézni az íjba, hogy nincs benne csavarodás, főleg a szarus és a hibrid íjaknál igaz ez, a laminált íjaknál annyira ez nem problémás, de hogyha jól rajzzuk fel ezeket az íjakat, akkor ezek is tökéletesek. Szóval elég rövid ki az íj, látható így a karomhoz képest, hogy milyen pici, ugyanakkor a 30-szoros húzás hosszomat bőven engedi. Ide húzok a állkapcsom hátuljához, a fül alá, és ezt a 30-szoros húzás bőven bírja. És ami a laminált íjakhoz képest jelentős különbség, hogy nézzétek meg, hogy ez a rész hajlik, ez a rész pedig itt a nyaknál, ez a háromszög profilú rész, ez merev marad, ahogyan kell. És ez azt jelenti, hogy egy rövidebb szakaszon hajlik az íj. Egyrészt megmarad a szép, autentikus formavilágunk, másrészt sokkal dinamikusabban dolgozik így ez az íj, mint a legtöbb modern üvegszálból készült laminált török fantázia nevű íj, de nézzétek meg, a legtöbb üvegszálas laminált íj ezt a formát nem tudja visszaadni, főleg nem abból az alapfelajzatlan állapotból, mint amit láthattunk. Itt hajlik az íjkar, ahol kell, és innentől fogva a nyaknál van egy erőteljes visszahajlás, és a merev szarvak, vagy a szia, vagy a kiemelőkar vége pedig egy elég nagy szöget zár be az ideghez képest. Úgyhogy én beleszerettem ebbe a formavilágba, amennyire csak lehet visszaadja azt a szarus érzetet az íj. Egyébként feszítésre is nekem nagyobb élmény, mint egy üvegszálas laminált íj. És ami a másik, ami tetszik hüvelykújjas lövésnél, hogy sokkal merevebbek ezek a hibrid íjak csavarásra, mint egy ugyanilyen fonterejű üvegszálas íj. Minden irányba sokkal merevebb.
sokkal merevebb, mint egy sima laminát íj. Egyébként ez az íj, ez 44 font 28 szolon, és egy 29 szólt húzok, ott 47 fontos ez az íj, 47 a font ereje. Ez lesz a kedvencem, szerintem ezt fogjátok a legtöbbet látni. A másik kedvenc az a Tatár hibrid, szintén Grosser biokompoziti. Nézzétek meg, extra nagy, milyen hatalmas nagy a C formája, mennyire visszahajló, nagyon-nagyon-nagyon durván visszahajlik. Ezt aztán tényleg egy üvegszálas laminát íjjal nem lehet kivitelezni úgy, hogy meglátjátok, hogy milyen lesz a felhajzott állapot. Hajzzuk is fel. Ez lesz a második íjam, ez hosszabb ez az íj. Szintén oda kell figyelni, hogy így a markolat a comb hátuljának, tehát a markolat közepét nyomja a comb, hogy a két íjkart egyformán dolgoztassuk. És figyelni kell, meg kell nézni a lenti húrakasztót, hogy megfelelően bent van-e az ideg, és főleg ugye így a szaros meg a biokompozit hibrid íjaknál rá kell nézni, hogy a két fele az íjkarnak szimmetrikus-e. Egyébként igen, mert jól rajzoltam fel, ha nem, akkor hasonlóan lehet vele dolgozni. Ez egyébként 28 szolon 42 font, igen, és elég jól felerősödik. Ez 32 szolig húzható, azt hiszem, hogy 31 szolon olyan 50 font körül van az íj, igen, és 32 szolon azt hiszem, hogy olyan 50-53 font, és az az érdekesebb az íjba, hogyha 30 szól fölé van húzva, akkor nagyon durván érezni, hogy dinamikus. És erre is az a jellemző, nézzétek meg milyen gyönyörű formavilága van. Visszaadja azt, amit a szaros íjak képviselnek, vagy mutatnak. Itt hajlik a karnál, és ugyanúgy itt van egy visszahajlás. És ennél is a merev szar vége, vagy a szia vége, vagy a kiemelő kar vége elég nagy szöget zár be a húrhoz képest. Az előbb láthatott felhajzatlan állapothoz képest ilyen autentikus íjformát, felhajzott íjformát az üvegszálas laminát íjak nem tudnak adni. És ez is elég merev, úgyhogy ez lesz a második kedvencem. És mint ahogy a török íjnál is, fordítva raktam fel az ideget, de most nem érdekes. Akkor így. Ennél az íjnál is, hogyha megnézitek, az íj formájának ez a formavilága, ez megmarad, ahogy kell, nézzétek meg. Ott hajlik ez a rész. Tehát kifeszített állapotban is megtartja azt a formavilágot, amit kell. Ez lesz a második kedvenc. Ennek így a teljes hossza már azt hiszem ilyen 124 cm körül van, tehát ez azért egy hosszabb íj. És ami a különbség volt, bár a tatár íjászat körül elég nagy a homály, nem annyira dokumentált, mint a török, az oszmán. Hosszabbak voltak a nyílvesszők, a megmaradt nyílvesszők. Hosszabbak voltak és nehezebbek, és ahogy hosszabbak voltak, meg maga az íj is hosszabban húzható, nagyobbak voltak, valószínű, hogy egy hosszabb húzást használtak, úgyhogy ezt az íjat egy hosszabb, teljes húzással fogom használni. Ez egy másik stílusú íjászat lesz. És a másik, a harmadik íj, az egy üveglaminát íj, ezt nem is tudom, hogy fogom használni, lehet a műhelynél lesz kis gyakorlásra fogom használni, mert két hely között ingázok, ezt lehet meghagyom a műhelybe. Ez 30 szolon 45 fontos ez az íj, ez egy picit gyengébb. Ezt is lehet látni fogjátok. Ez egy rövid
kis mongol jellegű, egy Seamaster rövid mongol. Nem biztos, hogy teljesen autentikus, sőt biztos, hogy nem, de egész jó kis íj. Nagyon jó árérték arányú, megtetszett, és rendeltem egyet. Ez meg így néz ki. Ez sem olyan hatalmas. A két vége között 120 cm a távolság. Megfeszítve pedig egy ilyet mutat. Ilyen képet. Szóval a első számúi rövid török, tatár és a rövid mongol. Ha van videó ötletetek, hogy milyen témát szeretnétek 2026-ban, akkor kommentben várom őket, sok szeretettel, és ha úgy látom, úgy ítélem meg, akkor elkészítem az adott témában a videót, és akkor végére értünk. Kívánok nektek boldog új évet, és várok szeretettel titeket a videóimban 2026-ban, remélem, hogy több videó készül. Megtalálhatok a Facebookon is, TikTokon is, és www.magyarárcsér.com, az a honlapom, ott tudtok rendelni, vásárolni. Köszönöm, hogy megnéztétek a videómat, sziasztok!